Károly vagyok, az Eurocable Technics és a HK Fuzio Trade Kft. Tulajdonosa és ügyvezető igazgatója. A cég a szerelt kábelek gyártásával foglalkozik, tehát kábel konfekcionálással. Méretre szereljük a kábelt, és a kívánt csatlakozókkal látjuk el őket. Ez az első konferencia, amin részt veszek. Gyakorlatilag a folyamatfejlesztéseinkről lehet beszélnünk. Remélem, hogy sikerült átadnom a hallgatóságnak hasznos tapasztalatokat. Szervezetünk megalakulásakor még sajnos a működésünk több helyen véletlenszerűen kialakuló szokások által formálódott, nem pedig tudatos tervezés eredménye volt. Gyakorlatilag alkalmazkodtunk még a tökéletlen folyamatokhoz is. Később világossá vált, hogy valahogy be kell építeni a működési folyamatainkba egyfajta folyamatfejlesztési mechanizmusokat. Ebben a munkámban nagyon sokat segített a Lean vállalatvezetési filozófiával való megismerkedés. Egy szerelt kábel elkészítésének mindig két eredménye van. Egyik maga a szerelt kábel, a másikra viszont kevesebbet gondolunk, pedig ez is nagyon fontos. Ez maga a tapasztalat és a tudás, amire a megvalósítás során szert teszünk. Ez utóbbinak a kimentésére mi gyakorlatilag ebből a 7 fő pontból álló rendszert építettük ki. A láda kísérőlap ez gyakorlatilag a szerelt kábel beazonosítására, illetve a gyártás során való nyomon követésére szolgál. A napi termelékenységi mutatóval mérjük a kábelszerelő operátoroknak a napi teljesítményét. A gyártási utasítás segítségével készítik el a kábelt, gyakorlatilag le van írva pontokba szedve, hogy hogyan kell elkészíteni az adott kábelt. Az ellenőrzési utasítások segítik a szerelés során a minőség fenntartását. A belső képzések során adjuk át a frissen megszerzett tapasztalatainkat. A METI lap ez gyakorlatilag egy megrendelés teljesítés értékelő lap. Ezzel utólag értékeljük a megrendelést, hogy teljesítettük, és tanulságokat keresünk. A hibakezelési lap, hát ahogy a nevében is benne van, ez a hibák megfelelő kezelését szolgálja. A mai előadás a folyamatok fejlesztéséről szólt, azon belül a minőségi folyamat fejlesztéséről, a termelékenység növeléséről, a hatékonyság növeléséről. Ezeknek a praktikáit mutattuk fel. A láda kísérőlap, hát ahogy mondtam, ez a kábel beazonosíthatóságában és a gyártás során a gyártási folyamat nyomon követésében segít minket. Gyakorlatilag a láda kísérőlap végigkíséri a kábelt a legelső feldolgozási fázistól egészen a csomagolásig. Mindeközben persze a kábelen egymás szekvenciálisan követő munkafolyamatokat mindig ráérjük a lapra. Így a lap leolvasásáról képet kapunk, hogy éppen milyen feldolgozási fázisban van az adott kábel. Tehát a láda kísérőlapnak 3 funkciója van: a beazonosíthatóság, melyik megrendelő partnerünk melyik megrendelésének melytétele, a nyomon követhetőség, tehát éppen milyen feldolgozási fázisban van az adott kábel, milyen műveleteket hajtottunk már rajta végre, és a számon kérhetőség. Az operátorok, hogyha elvégeznek valami részmunkafolyamatot a kábelen, azt felviszik a láda kísérőlapra, és aláírásukkal felelősséget vállalnak a munkájukért. Amikor egy folyamat fejlesztését tűzzük ki célul, akkor alapvető szempont a folyamat teljesítménynek a
teljesítménynek az indikátorainak, a mérhetőségének a kialakítása, hiszen ehhez fogunk viszonyítani, ez a kiindulási alap. Ahhoz, hogy a megrendelés, tehát a szerelt kábelt be tudjuk azonosítani és nyomon tudjuk követni, szükség volt a láda kísérőlapra. Ahhoz pedig, hogy lássuk, hogy ki és mennyit foglalkozott a szerelt kábellel, tehát mennyi munkaidőt fordítottunk rá, ahhoz van szükség a napi termelékenységi mutatóra. A két dokumentum között korreláció van, ezek egymást kiegészítik, egymásra épülnek. A napi termelékenységi mutatónak is 3 funkciója van. Kizárólag tényadatok figyelembevételével így már meg tudjuk állapítani a tényleges önköltséget. Meg tudjuk nézni, hogy tartottuk-e azokat a normákat, amikkel például az árajánlatot kalkuláltuk, vagy gyakorlatilag, hogy nyereséget termelte az adott projekt vagy veszteséget az adott munka. Illetve a norma teljesítések operátori szinten, hát hogy a kábelszerelők hogy teljesítettek. Célja a jó teljesítmény felismerése és elismerése, illetve a kevésbé jó teljesítmény felismerése és hát szintre emelése további belső képzésekkel, tréningekkel. Szerelt kábel elkészítésének megvan a maga pragmatikus folyamata, sajátos karakterisztikája. Amikor egy kábelszerelő operátornak kiosztunk egy munkát, akkor mindig kap mellé egy gyártási utasítás nevű dokumentumot is. A gyártási utasításban lépésről lépésre le van írva, hogy milyen folyamatokat kell elvégezni ahhoz, hogy egy tökéletes kábel születhessen meg. Olyan ez, mint például van egy közismert skandináv bútorgyártó cég, és ha megveszik az áruházba a lapra szerelt bútort és hazaviszik, akkor egy ilyen hasonlóan kis helyes dokumentum segítségével tudják összeállítani jó esetben a bútort. Gyakorlatilag egy olyan ember is, aki előtte még soha nem csinált ilyet. Azért jó ez a gyártási dokumentum, mert ahogy mondtam, tehát elsőre el tudja készíteni tökéletes minőségben a kábelt. Nem kell azon gondolkodni, hogy hát legutóbb hogy csináltuk olyan jól, amikor jól sikerült. A kerék folyton újrafeltalálása csak időpocsékolás és szükségtelen hibák forrása. A gyártási utasítás mögött, mint egy állandó permanens folyamatként, egy folyamatos kollektív fejlesztési mechanizmus működik. Gyakorlatilag kollektív, mert bárki felülírhatja. Ez egy dinamikus tartalom, bárki felülírhatja, akinek van valami jó ötlete, és azt szerint módosítjuk a gyártási utasítást, ha az valóban jó. Tehát nem egy-két ember privilégiuma, hanem kollektíven hozzá lehet nyúlni. Másik fontos hozadéka egy ilyen dokumentumnak, hogy minden le van írva. A legfrissebb tudás is le van írva, a legfrissebb tapasztalatok is. Tehát nem vagyunk kitéve olyan helyzetnek, hogy egy-két operátor fejében halmozódik fel a tudás, a tapasztalat, és olyan, hogy Isten egyszer elmennek a cégtől, akkor elvihetik magukra. Tehát le van írva, így kézzel foghatóan a cégnek a tulajdonát képezi. A sürgős megrendelések és a lehetetlen határidők miatt egyre gyakrabban előfordulhatnak minőségi hibák. Ezért készítettünk egy ellenőrzési utasítás nevű dokumentumot, amin szintén kérdéslisták vannak. Azok a kritikus pontok, amik a kábelszerelése közben előfordulhatnak. Fel vannak sorolva, hogy ne a kábelszerelő operátor éberségén múljon a minőség, hanem menjen végig az összes fontos ponton, nehogy véletlenül valami kimaradjon, átugorjon és esetleg gond lehet. A műveletek közbeni ellenőrzésekkel a mi aspirációnk, a mi célunk, hogy megelőzzük a hiba kialakulását. Az egész rendszer úgy van kialakítva, hogy ne gyártsunk hibás kábelt, tehát próbáljuk meg megelőzni, mint egy automatizált hibakontroll működjön a cégnél, egy preventív megelőzési kultúra legyen kialakítva. Természetesen, amikor felsoroljuk a neuralgikus pontokat, hogy mik lehetnek a hibásak, amiket kötelező jelleggel ellenőrizni kell, akkor mindig egyértelműen meghatározzuk a határértékeket. Tehát mi az, ami még jó, mi az, ami már nem. Belső képzések.
cégünk tudatosan, aprólékosan kidolgozott minden egyes részmunkafolyamatra belső képzések során elsajátítható ismeretanyagokat. Egy kábelszerelési folyamat kisebb folyamatok összességében áll, és ezeket a kisebb folyamatokat is tökéletesen el kell tudni végezni. Amikor egy szerelt kábel elkészítését tanulmányozzuk, akkor a szerelés mindig alacsonyabb rendű részmunkafolyamatokra bontható. Nem egy jó kábel elkészítésére törekszünk, hanem minden egyes részmunkafolyamat tökéletes elsajátítására. Mint például blankolás, krimpelés, forrasztás, stb. Egészen addig még megpróbáljuk elérni a precizitás szintjét, a magas minőséget. Nálunk a legnagyobb kihívások a cégünknél jellemzően kis szériák és a kiegyenlítetlen hektikus terhelések. Ezért mindennél fontosabb a rugalmasan mozgósítható létszám. Fontos, hogy mindenki értsen nálunk mindenhez. Hogyha egy hirtelen vevő igény miatt át kell csoportosítani az embereket egyik folyamatról a másikra. Viszont a nem használt tudás ugye tudjuk megfakul, ezért, hogy napra készek legyenek az ismereteik, időközönként forgatjuk az embereket a munkafolyamatok között. Metillap. Ez gyakorlatilag egy megrendelés, teljesítés értékelő lap, ami segít nekünk a kábelszerelési munkánk során felhalmozódott ismeretanyagok kimentésére, rögzítésére. Nehogy valamit elfelejtsünk, nehogy valami feledésbe merüljön. Ez gyakorlatilag egy megrendelés teljesítés utáni elemzés, tanulságokat keresünk. A szakirodalom elég sokat emleget különféle folyamatokban élő veszteségeket, viszont egy valamit viszont elég ritkán említ, ez a kiaknázatlan emberi képesség. Mi pont ezt a rejtett erőforrást szeretnénk dinamizálni ezzel a metélappal. Kollektív dinamizálni, mert mindenkivel kitöltetjük nagyobb vagy speciálisabb munkák után. Ez a metélap, ez gyakorlatilag egy kérdéssor, ami a kitöltőt arra kényszeríti, hogy visszaemlékezzen, a tanulságokat keressen. Ilyenek, mint például volt-e időragadó tényező, hát volt-e olyan munkafázis, amit eszközfejlesztéssel, gépvásárlással vagy folyamatfejlesztéssel gyorsítani lehetett volna. Mi az, ami nagyon jól ment és miért? Azt is fontos elemezni, ha valami jól ment, hogy ez miért ment jól. Tehát ez csak a vakszerencsén múlott, vagy ami tudatos stratégiánk eredménye volt. Ha utóbbi, akkor esetleg reprodukálni lehet, vagy át lehet ültetni másik folyamatokon. A metélap használatával elértük azt, hogy a kábelszerelő operátoraink ne úgy tekintsenek a standardizált folyamatainkra, mint például a gyártási utasításra, hogy ez egy egyszeri és megváltozhatatlan dolog, hanem érezzék azt, hogy ez egy dinamikus tartalom, amit bármikor felül lehet írni. Szeretnénk erősíteni a kollégáinkban a folyamatos fejlesztésre törekvő gondolkodásmódot. Szeretnénk evolúcionistákat nevelni a kollégáinkból. Hibák kezelése. Amikor hibát követünk el, akkor mindennél fontosabb, hogy megtaláljuk annak a módját, hogyan tudjuk megakadályozni azt, hogy még egyszer elkövessük ugyanazt a hibát. Erre létrehoztunk egy hibakezelési lapot, ami szintén kérdéssorokban áll. A kitöltése segít a hiba megfelelő kezelésében. A kitöltésnél arra kell figyelni, hogy a hibakezelési lapot ne az a személy töltse ki, aki valamilyen szinten érintett a hiba keletkezésében, mert hát nyilván ő szeretne minél hamarabb túl lenni ezen a számára kellemetlen szituáción, és esetleg elbagatelizálhat néhány fontos momentumot, amiből esetleg tanulhatnánk. A cég érdeke ezzel szemben meg pont az, hogy ugye ízekre szedjük ezeket a problémákat, hogy minél
több mindenből tudjunk tanulni. Hát a hibakezelési lappal az a célunk, hogy a hibát ne csak javítsuk, hanem kezeljük. Menjünk el egészen a gyökérokokig, miért következett be a hiba. Hozzunk ellenintézkedéseket, illetve a biztonsági hálót építsünk be a rendszerbe. Ha mégis ne adj Isten egyszer újra elkövessük ezt a hibát, akkor nem maradhasson észrevétlen. Problémát a mindennapi életben negatívumként kezeljük, azonban egy folyamat fejlesztésénél ez egy pozitív dolog, hiszen jobbak lehetünk általa, ha megoldjuk. Jobb lesz a helyzet, mint annak előtte. A hibakezelési lapnak szokássá kell válni a cégnél. A hibakezelési használat tanulhatunk egyéni szinten, csoportszinten és céges szinten is. Amikor a hibakezelésén gondolkodunk, akkor ne automatikusan az első eszünkbe jutó probléma megoldást alkalmazzuk, hanem igyekezzünk minél több lehetőséget felvázolni, hogy biztosak legyünk benne, hogy a legjobb megoldást választottuk. Összefoglalva tehát a ládakísérőlap, ami segít nekünk a gyártási folyamat nyomon követhetőségében, beazonosíthatóságában, a termelékenységi mutató segít nekünk a teljesítmény mérésében, gyártási utasítás segítségével készítik el a kollégáink a szerelt kábelt, az ellenőrzési utasítással próbáljuk meg fenntartani a minőséget, a belső képzések során adjuk át a tapasztalatainkat, a metélappal próbálunk tanulságokat keresni, és a hibakezelési lappal oldjuk meg a esetlegesen felmerülő problémáinkat, vagy hát kezeljük. Nagyon szépen köszönöm a figyelmüket. Bízok benne, hogy sikerült használható tapasztalatokat átadnom. Ami fölmerült bennem kérdés az, hogy amikor a munkasorán bárki ötletelhet, javasolhat erre a mettélap az egyetlen, köszönöm. vagy van-e más is, amit használnak, ilyen azonnali, mert hogy ez utólagosan használják, úgy vettem az előadásban, illetve ami érdekel, hogy hogyan ösztönzik a dolgozókat, vagy ez egy kötelezőség, és hogyan döntenek a fejlesztési javaslatoknak, hogy a bevezetéséről vagy elutasításáról. Értem. Hát mivel mikrovállalkozás vagyunk, tehát mindösszesen 7 fő dolgozik nálunk velem együtt, tehát napi szinten beszélgetünk mindenkivel, így gyakorlatilag a metélap használata az egy formaság, de már most szeretnénk úgy működni, mint egy nagyobb vállalkozás. Tehát szeretnénk, hogy ez belénk ívódjon. Ez volt az első kérdésére a válaszom. Hadd kérjem, hogy ismételje meg a második kérdést. Az ösztönzés. Az ösztönzés nálunk a premizálás alapját a napi termelékenységi mutatónak az eredményei szolgálják. Tehát ott tudjuk látni, hogy melyik az a dolgozó, aki tartotta a normákat. Akár folyamatosan norma felett teljesít, vagy csak hektikusan hozza, néha jó minőséget. Ennek arányában díjazzuk. És hadd kérdezem meg a harmadik kérdést, hogy Dönteni a bevezetésről vagy elutasításról. Döntés, hogy mivel kapcsolatban a döntés? Bevezetéssel Ja, hát ez is szintén. Tehát egy hétfős csoportról beszélünk, összedugjuk a fejünket, beülünk az ebédlőbe, és ez még nagyon egyszerűen működik nálunk. Köszönöm szépen a kérdést. Köszönjük szépen. Ez nagyon fontos gondolat egyébként az, amit a Károly mondta, hogy az első pillanattól kezdve úgy kell dolgozni, mint hogyha már profik nagyok volnánk, és a folyamatot már az első pillanattól figyelni kell. Újabb kérdés? Oly, miért? Bozzár Norbert Bosch, nekem is szakmai kérdésem lenne, az
következő, hogy elektronikusak vannak ezek a kábelek ellenőrizve, vagy csak ez önellenőrzéses mechanizmus működik? De természetesen vannak ellenőrizve, de úgy szeretnénk kialakítani a folyamatokat, hogy az utolsó ellenőrzéssel, tehát az elektromos teszteléssel csak igazoljuk, hogy jól dolgoztunk. Tehát ne ott szűrjük ki a hibás kábelt. Próbáljuk meg megelőzni azt, hogy hibás kábel gyártódjon, és a végellenőrzéssel gyakorlatilag mindezt csak igazoljuk. Akkor még egy kérdés, hogy nagyjából hány százalékban manuális ez a művelet sor? Hát ez nagyon nagy arányban. Mondjuk 90 fölött. Igen, igen. Viszont. Tehát a gépeink is egy félautomata asztali pirésgépek, amikkel rendelkezünk. Köszönjük. Még valaki? Nincs. Károly, akkor köszönjük szépen még egyszer. Én is köszönöm, hogy végighallgattam. Jelenleg az export tevékenységünket fejlesztjük, tehát igyekszünk növelni a bevételeinknek az export arányát, tehát minél nagyobb bevétel százalék származzon külföldi partnerek megrendeléseiből.